Ez csak a fele. Sziasztok! Hogyha nektek is zsebszámra maradt csomagolópapír, és nem tudjátok, mit kezdjetek vele, akkor tartsatok velem, hiszen hoztam 2 újrahasznosítási ötletet. Az első újrahasznosítási ötlethez szükségetek lesz csomagolópapírra, egy lufira, dekupázsragasztóra, egy ecsetre, egy ollóra, illetve egy olyan tartóra, amiben a lufit fogjátok helyezni. Én ebben az esetben egy vázát választottam. Első lépésben vágjátok fel a csomagolópapírotokat tetszőleges nagyságúra. Én előre dolgoztam, és az enyém ilyen lett. Ezt követően fújjátok fel a lufit. Majd ezután a lufit helyezzétek bele a tartótokba így. A dekupázsragasztóval ragasztózzátok be, ügyeljetek arra, hogy mindig kis felülettel dolgozzatok. A beragasztózott lufira kezdjetek el ráragasztani az összevágott csomagolópapírotokat. Arra ügyeljetek, hogy 3-4 réteg kell minimum. Miután a lufit körülbelül a feléig beragasztóztátok, hagyjátok száradni. Miután megszáradt a ragasztó, körülbelül így kell kinéznie. És most jön a legkényesebb rész, a lufinak a kivágás vagy kipukkasztása. A legegyszerűbb szerintem, hogyha a lufi száját egy nagyon picit ollóval megvágjátok, leereszt a lufi, majd a lufit finoman távolítsátok el a kapott papírmasé tálatokból. Hát nálam nagyon kapaszkodott a ragasztó, de a végeredmény szerintem jó lett. Most pedig jön az utolsó lépés, amikor a tálcának a szélét kiegyenesítem, ezt olló segítségével fogom megtenni, hogy körbevágom egyenesre. A második újrahasznosítási ötlet egy partizászló lesz, amely szilveszterkor jól jöhet. Amire szükségetek lesz egy 3-szög formájú sablon, az enyém 12x13x13 cm-es, természetesen csomagolópapírra, ollóra, 2 oldali ragasztóra, valamint szallagra, spárgára, fonalra, bármilyen zsinegre, amit otthon találtok. És ha csak valami nagyon egyszerű ötlet kell, vágd össze a csomagolópapírt apró darabokra, konfettinek megteszi.